mondtál, milyen magas? 1800? Aha. Elvileg igen. Látom már problémát. Közelről nézve nem akarok lemenni róla. Mit röhögsz? Nézzék ki. Felmegyek, lefele fél méter aljbb jöttem, ott beszakadtam. Sose hallgatok másik véleményét. Jó ez van. Kapasztal. Gondolod, a biciklikereke nem szakad le. És én azt úgy nem teszed be a kocsiba? Biciklivel jössz haza? Biciklivel jössz hazáig.